Rikavár kupa 5. rendezvénye, de tulajdonképpen az országos, hagyományos íjászverseny és döntő is 150 íjász érkezett az ország minden részéről, tehát Temes megyétől, Bihar megyétől, Székelyföldig, tényleg mindenhonnan jöttek. Hát a tekintettel a nagy hőségre ugye változott a helyszín, tehát már nem a tó mellett van megrendezve, illetve ennek a versenynek voltak olyan feltételei is, amit ott nem lehetett volna megteremteni. A versenyzők nagy száma is, hát a versenyzőkkel érkező családtagok, barátok, ugye még nem számoltuk meg, de 250-300 ember van a táborban, tehát kellettek ezek a körülmények. Én most a Kárpátok Őrzői Íjász Egyesület nevében beszélek. Ugye úgy gondolom, hogy lehetek büszke az Egyesület nevében és az Egyesület tagjaira való tekintettel, hiszen minden évben egy picit tudtunk emelni a színvonalon, és itt igazából a tagoknak a hozzáállásán múlik, ötletén múlik, illetve a megvalósításon. A visszajelzések alapján nagyon szeretnek ide járni az íjászok. Tehát amikor még a tó mellett volt, azt a helyszínt is nagyon szerették. Most az idén mindenféleképpen ebbe egyetértünk, hogy egy szintet léptünk mindenféleképpen, és nagyon tetszik. Még nem járt le éppen a verseny, de ebben a pillanatban, hogy beszélgettünk, de nagyon tetszik. Nem egy könnyű pálya, de ez is egy szempont volt, hogy ne legyen ugye döntő. Tehát annak meg kell legyen a megfelelő nehézségi foka is. Egy fontos szempont volt ugye a nagy hőség miatt, hogy a erdőben történjen a verseny nagy része, tehát a céloknak a 80%-a, 75-80%-a az erdő közt van, tehát lényegesen hűvösebb. Ezzel jár együtt, hogy hát oldalba egy picit nehéz helyeken kell kimászni, köteleket szereltünk fel fákra azért, hogy tudjanak ugye felkapaszkodni, illetve az ösvényeket egy picit megkozmetikáztuk, lehessen azért kikapaszkodni, mert itt tényleg a kicsi gyerektől a már idősödő urakig, hölgyekig van a korosztály, tehát mindenkire tekintettel kell lenni. De egy nagyon jó verseny lett ez is, és mindenféleképpen szintet léptünk, évről évre szintet léptünk, eddig ez sikerült. Ez egy nemzeti szövetség, alakulóban lévő nemzeti szövetség. Ez tulajdonképpen úgy jött létre, hogy egy kicsit hosszabb a története. Ezt a 7 vár sorozat elindítását azt én kezdeményeztem, és próbáltam összehozni nagy részt Erdély meg Partium részekről az íjászokat, mivel hogy itt vannak íjászok, és kialakítottunk egy versenysorozatot, és az lett az elnevezése, hogy 7 vár Erdély kupa, és volt 7 helyszín, ahol a versenyek zajlottak annó, és a 8. helyszín volt a döntő, ahol megmérettettek az íjászok a 7 verseny után a legjobbak, és döntőbe elnyerték a jutalmukat. Na most ez egy idő után próbáltuk, hogy országos szintre emeljük ezt a dolgot. Szerettük volna ezt nem csak mint hobbi csinálni, hanem legyen egy sportág, amit elismer a Sportminisztérium, és akkor mink úgy döntöttünk, hogy létrehozzuk az új sportágat Romániába, hogy elismerté tegyük. És ez egy hosszadalmas folyamat volt, felkerestük a minisztériumot, és a minisztérium rendelkezésünkre állított egy bizottságot, aki kivizsgálta a mi kérésünket. Hát egy csomó iratokat, nemzetközi szabályzatokat, fordításokat kellett benyújtani, és utána volt 3 úgymond megfigyelés, helyszíni megfigyelés a bizottság részéről. Mink szeretnénk képviseltetni a mi sportunkban úgymond a lovas íjászatot is, ami egy különleges és nagyon-nagyon szép sportág, de nagyon bonyolult, mivel hogy lovagolni is kell, meg íjászkodni is kell.
És ez két sportágat kell összehozni egyben. Több mint 2,5 éve a sportág létezik, de viszont a szövetségünk az csak egy alakulóban lévő szövetség. Tulajdonképpen a törvény előírja azt, hogy a sportág létrehozása után kell bizonyítsuk azt, hogy 5 vagy 6 megyében van ez a tevékenység, kell bizonyítsuk azt, hogy van 200 íjász, aki be van jegyezve abba a szövetségbe, és a harmadik kritérium, hogy el kell teljen 3 év. Ez egy ilyen várakozási év, hogy lássák, hogy ez a sportág élőképes, vagy nem tulajdonképpen. És nekünk jövőre, márciusban letelik a 3 év, és akkor meg tudjuk alakítani hivatalosan is, létrehozni a Román Történelmi Íjász Szövetséget. Az íjat karácsonyra vettem, ajándékba magamnak, már régóta vágytam rá, és úgy neki fog a Kárpátok őrzői csoporttal januártól kezdtem járni. És azóta ez az első versenye. És van-e, ahol gyakorolnod? Van, tehát szoktunk lent a Rákosi tó mellett, szabadba, amikor jó idő van. A télen, elsős időben a kicsi tornateremben az iskolának, az általános iskola tornatermében, és otthon az udvaron. Ott egészen 25 méterig tudok gyakorolni, 10-25 méterig. Besegítettem a rendezésben, tehát Tóth Lementék, Tóth öcsi, a Kotec Csaba, ők a fők szervezők, mi csak segédek vagyunk. A Kárpátok Őrzői Egyesületnek a tagjai végzik el a munka nagy részét. Van, aki többet tud vállalni, van, aki kevesebbet, de mindenki próbálja ilyenkor a tudását és az idejét ugye rááldozni. Igen, nagyon sok munka, tehát ugye a céloknak az elhelyezése, a sorrendje is szabályzat szerint kell történjen, a lövéstávolságokra is egész szigorú és pontos szabályzat van, tehát ezeket mind le kell mérni. A célokat ugye utolsó nap tudjuk kihelyezni, mert elég sok értékes cél van ezeknek, azért van egy áruk, és hát sok év alatt szedte össze az Egyesület. Tartunk attól, hogy ne rongálódjanak, nehogy Isten eltűnjenek. Úgyhogy 3 nappal azelőtt már kemény munka folyik. Sátrak felállítását, sok apró részletre oda kell figyelni, illetve van egy nagyon komoly adminisztrációs része is ennek a munkának, tehát előzetesen kell online regisztrálni ezekre a versenyekre, ki kell nyomtatni ezeket a lapokat, akkor csoportokat kell kialakítani, ugye 5-6 fős csoportokban zajlik a verseny, úgyhogy nagyon sok munka, de hál' Istennek eddig sikerült minden évben összehozni. A versenyszabályzatnak megfelelően tehát 24 cél van, itt vannak ugye fix célok, vannak 3D-s állatcélok tulajdonképpen, és azért 3D-s, mert nagyjából életnagyságúak, és egy érdekes anyagból vannak, ugye, ami nagyon sok lövést kibír, és vannak a technikai célok, ezek többnyire mozgó célok, tehát mozgásban kell a célt eltalálni, ez a 3 fő kategória van a céloknál. A terep kitűnő, szép,
Hál' Isten, mivel hogy vannak háromdimenziós állatok, és azokra kell lőni, általában az állatok az erdőben vannak, tehát az erdő között van, szép. Tehát élvezetes, nagyon szép, jó a társaság, érdekes célok vannak, kihívás az emberi személynek, mert olyan pozíciókból kell lőni, hogy nem otthoni edzéssel talál. Tehát fent a fa tetejéről, mozgóhídról, ló tetejéről, lentről felfelé, fentről lefelé, instabil pozíciókból, hol az egyik lábat begörbít, a másik kinyújtva, hogy le kell gugolni, hol az illat el kell fordítani, tehát kihívás az embernek, az emberi szervezetnek. Ez a nemzeti bajnokság, a Hétvárkupa bajnokság, ez úgy áll össze, hogy van egy olyan dolgunk, hogy mesterijász fokozatot elérni, és ez 3 nemzeti bajnokságon kell meglőni az aranyminősítést. Tulajdonképpen van a kinti Hétvárkupa, van a benti terem Hétvárkupa, meg a 3D-s nemzeti bajnokság, a benti a terem bajnokság. És akkor aki összegyűjti egy bizonyos szintet elérő íjász, arany minősítést, akkor 2 éven belül, tehát 6 próbál, tehát 2-szer meg tudja próbálkozni, próbára tenni magát az ember, és akkor mesterijász fog lenni. Egy mesterijászunk van, több íjász elbukott egy-egy versenyt, és számít erre a versenyre is, többek közt én is, de csak ezüst minősítést lőttem most is, de már meglőttem aranyra, de azt már elbuktam. Mert úgy van, hogy 2 év, harmadik évben az első évet elveszted. És akkor én elvesztettem az első évben 2 aranyomat. Úgyhogy, de hát reménykedünk, hogy össze tudjuk hozni. Nem könnyű elérni azt a fokozatot, nagyon magas a mérce. A mércét úgy számoltuk ki, hogy megnéztük főleg a Magyarországi Íjászszövetségnek a teljesítményét, ami nagyon jó, és ahhoz mértük, ugyanazt a teljesítést kell megcsinálni, mert másképp nem tudunk versenyképesek maradni. Több kategória van, sőt az idéntől bekerült 2 újabb kategória is, hogy majd a kedves néző is megértse, igazából vannak tradicionális íjak. Annak az a lényege, ugye, hogy ha bár modern anyagokból készül, nincsen kivezető ablak, tehát a bal tartókézen fut ki a vessző igazából, teljesen hagyományos módon történik a lövés, akkor vannak az ablakos, hagyományos visszacsapóiak, mert ezek mind visszacsapó reflexíjak igazából. Az ablaknak az a lényege, ugye, hogy a vessző a markolattól magasabban fut ki, tehát a szemmagasságba lehet emelni, és pontosabban lehet célozni. Ezek a fő kategóriák. Az idéntől bevették ezeket a modern csigás íjakat is a versenybe, úgyhogy azok is vannak. Tehát még bonyolultabb lett. Kategóriák szerint több mint 10 kategória van, de ezeket nem sorolnám fel, mert nagyon szakmaiak. A verseny egyik érdekessége még az, ugye, hogy pontos szabályzata van, és a távolságok, a lőtávolságok változnak a kategóriák függvényében. Vannak ugye korosztályos kategóriák is, van a mini, van a junior, illetve a felnőtt és senior kategóriák. Az íj-típusoktól függen ugye a mini, a legkisebbek lőnek a legközelebbről, azt egy fehér karócölöp jelzi, a sárga és a kék karótól lőnek a juniorok és a felnőttek, illetve a legtávolabb most már az idéntől a pirosak lettek, ugye, ezek a csigánsiak, ezeken van célzóberendezés és pontosabbat lehet lőni, illetve a vesszők sem hagyományosak, a vessző használat is befolyásolja. A tradicionális hagyományos íjakkal favesszőt használnak, aztán már az ablakosoknál van, aki favesszőt, illetve karbonvesszőt. A karbonvessző ugye egy könnyebb, iparilag pontosabban előállított termék, ezért pontosabban repül a levegőbe.
vannak akik azt használnak, az is egy külön kategória ilyen szempontból, és hát a csigásiak mind karbonvesszőt használnak. Én kezdeményeztem, hogy legyenek ezek a sportíjak is, sőt a számszeríjak is meg vannak engedve, mert egy csapatban, egy klubban van többféle íjász, tehát többféle íjakkal lőnek az emberek, és akkor nem szerettem volna, hogy a csapatok valami miatt összevesszenek, szétmenjenek, inkább összekovácsoljam őket, és akkor azért volt megengedve ez, hogy például most a Hétvár sorozatban egészen a Berbóig van megengedve, és tudnak mesterijász fokozatot is meglőni az íjászok. A csigás íjászok, meg a számszeríjak, azok csak vendég íjászokként vannak befogadva, rájuk egy picit módosítottunk a szabályzaton, hogy megfelelő legyen nekik is, a célok is megfelelőek legyenek, mert hogy eljönnek és megtisztelnek minket ilyen messziről, nem akarjuk, hogy tönkre menjen a felszerelésük, és odafigyelünk minden ilyen dologra. Tavaly augusztusban rendeztünk egy Európa-bajnokságot a Nemzetközi Szövetség égisze alatt, Gyulafehérváron a Várban. Volt egy történelmi Európa-bajnokság, meg egy 3D Európa-bajnokság. 2 egymás után, 2 hét Gyulafehérvárot, és egy nagyon sikeres verseny volt, több mint 600 íjász volt, 23 országból érkeztek vendégek. Tehát egy nagyon nagy és sikeres esemény volt. A következő időszakban a nagy áttörés lesz az, hogy lesz Kazaksztánban a World Nomad Games, ez a világ nomád játékok, ahol van talpasíjászat, lovasíjászat többek közt. Ott van vagy 20 akárhány nomád sport, és mi kaptunk meghívót, és 12 talpasíjászt küldünk ki a szövetség, és a lovas íjászok is mennek 3-an. Egyre több íjász merészkedik ki nemzetközi versenyre. Lesz még augusztus elején Moosburgba, Ausztriában lesz egy 3D-s világbajnokság, 3D-s, amit ilyen gumiállatokra lőnek. Románia is fog képviseltetni, nem is tudom, vagy 60 íjász fog kimenni. Van, aki szövetségtag, van, aki nem, egyéni íjász, de remélem, hogy fognak tudni hozni szép eredményeket. Tehát felnővünk lassan a nemzetközi szintre, lassan. És hála, hogy csinálunk versenyeket, és minőségi versenyeket csinálunk. Ez a legfontosabb. Utána még lesz egy verseny Bulgáriába, következő szeptember közepén, és ami még fontos lenne, hogy a Nemzetközi Szövetség, a HDHIA megkért minket, hogy 2026-ban rendezzünk egy történelmi Európa-bajnokságot újból Romániába. 2025-ben világbajnokság lesz Magyarországon, Gyulán, történelmi, és mint 2026-ban, hogy csináljuk meg megint az Európa-bajnokságot. Hál' Istennek az egyesület is bővült, tehát az aktív tagoknak a száma is gyarapodik, úgy évről évre. Jöttek új tagok is nagyon ügyesek, fiatalok, ennek különösképpen örülünk, és hát díjakat is, minden versenyről elhozunk jó néhány díjat általában. Úgyhogy az újak is nagyon-nagyon sokat fejlődtek, és nagyon gyorsan fejlődtek egy elég magas szintre, és ők is díjakat hoznak el. Most ezen a versenyen még nem tudjuk, ugye, hogy szerepeltek, de remélhetőleg jó néhány díjat begyűjt a Kárpátok őrzői csapata.